Szia, Ács Zoltán vagyok. A mai videóban arról fogok beszélni, hogy ha te a network marketingben dolgozol, egész egyszerűen tudnod kell, hogy ki a célpiacod. Tudom, hogy a könyvek azt mondják, hogy írjál fel mindenkit, és a névlistára, és mindenkit hívjál meg, majd ő el fogja dönteni. Ez így nagyjából rendben is van. Én mondjuk ebben nem hiszek 100%-osan, hogy az óvodáskori nem tudom, lánynak, akinek meghúztam a haját, meg homokot szórtam nem tudom, a szemébe, teljesen mindegy, hogy őt kéne meghívni, hogy figyelj, mi együtt homokoztunk az óvodában, nem tudom, hogy ismersz-e, én nem tudom. Tehát én ebben nem hiszek. Tudnod kell leginkább azt, hogy ki a célpiacod, és kivel akarsz együtt dolgozni. És annak a célcsoportnak kell, hogy kommunikáljál. Megmondom miért. Nem tudsz mindenkinek megfelelni, ez biztos, és nem tudsz mindenkinek kommunikálni. Ha mindenkinek meg akarsz felelni, akkor senkinek nem fogsz megfelelni. Ha mindenkihez akarsz kommunikálni, akkor igazából senkinek nem kommunikálsz. Ezért jobban jársz, ha kiválasztasz egy célcsoportod, és annak kommunikálsz. Mindenféle embertípus van, aki az interneten akar dolgozni, van, aki a hagyományos módszerek alapján akar dolgozni, vannak a reménykedők, vannak, akik igazán valójában akarnak valamit csinálni, az utóbbire szavaznak. Az én célcsoportom is egyébként a saját üzletemben nyilvánvalóan azok az emberek, akik akarnak valamit az élettel, és hajlandóak dolgozni, hajlandóak áldozatot hozni. Ugyanis, amikor kommunikálsz, és gondold el, határozottan kommunikálsz, jaj, megijednek a reménykedők. Oké, akkor kedvezünk a reménykedőknek, beszélj a reménykedőknek, akkor meg a profik azt mondják, ez ki az ember, hogy kommunikál? Hát ez komolytalan ember, én ezt soha nem csatlakoznék. De valójában kik azok az emberek, akik nagy dolgot érnek el hálózatépítésben? Egyáltalán nem biztos, hogy olyan előképzettséggel jönnek. Amikor én elértem, vagy elérek bármilyen üzletben sikert, ugye most ha több üzletben sikeres lettem, akkor hát én azért átmentem egy-két fokozaton. Tehát a katasztrófából indultam, tehát gyakorlatilag soha nem írtam volna fel még listára, ezt most mondom, és akkor eljutottam valahol, de ez egy folyamat volt mindenféleképpen. Én mindig is szerettem azt a kommunikációt, amikor valaki elmondta, hát mondjuk így, hogy elmondta így a frankót, elmondta a tutit, nem köntörfalazott, és sikeres ember volt, és azt mondom, oké, rá fogok hallgatni. A célközönségében voltam nyilvánvaló. És rájöttem, hogy olyan emberekkel érdemes kommunikálni, akik valójában tényleg azt mondják, hogy oké, keresek egy lehetőséget. Ha megtaláltam azt a lehetőséget, akkor én azt meg fogom csinálni. Inkább kommunikáljál 5 emberhez, 10 emberhez, mint 500-hoz, akik igazából nem akarnak semmi komolyat. Várják, hogy a sült galamb egész egyszerűen berepülje a szájukba. Hallottam egy nagyon mondatot ezen a héten a Facebookon, vagy illetve olvastam, hogy ha azt akarod, hogy a sült galamb berepüljön a szádba, akkor nyisd ki a szádat. Mondom, mekkora. Legtöbben nem nyitja ki a száját, majd azt akarja, hogy így megtörténjen. Hogy a munkaadó egyik pillanatra a másikra, amit a fizessen 1 millió forintot. Figyelj, ez nem sok esélye van, meg kell mondjam. Valamit kell csinálnod. Mivel, hogy te a networkmarketing.hu oldalon nézel ezt a videót, vagy valamilyen formában, tehát te már nem ebbe a kategóriába tartozol, nyilvánvaló, te már kereső fázisban vagy, te már azt a dolgot keresed, ami nyilvánvaló a te életedben valamiféle segítséget tud nyújtani. És lehet, hogy meg is találtad. Én igazából tanácsokat akarok adni neked, hisz ebből élek már, ebből nem abból, hogy oktatom, nagyon fontos, hanem az adott hálózat, amiben vagyok, fizeti ki nekem azt a jutalékot, ami a munkám eredménye tulajdonképpen. Ez csak egy ilyen karitatív tevékenység, hogy átadom ezt az információt, amit én megtapasztaltam ebbe az iparágban. Épp ezért hozzád szólok. Valószínű, hogy célközönségemben vagy. Nem olyan értelemben, hogy be akarlak hozni az betembe, hanem egész egyszerűen én örülök, hogyha néhány ember megfogadja azt a tanácsot, amit én már megtapasztaltam, és egész egyszerűen működött. Nekem az a célom, hogy jó pár ember, aki ezt az iparágat szereti, adott esetben az én tanácsaim által sikeresebb legyenek. És hogy ez megtörténik 2 emberrel, 5-tel, 10-zel, akkor én már boldog vagyok. És valahol neked is így kell ezt az egészet kezelni. Adott üzletben sikeres akarsz lenni. Igaz? Így vagy nem így? Hát dehogy nem. Amiben éppen benne vagy, akkor találd meg azt a célközönséget.
akihez igazán szólni akarsz. Ezt te tudod, hogy ki ez a célközönség, de ha az a szűk réteghez kommunikálsz, akihez igazából akarsz, akivel igazából együtt akarsz dolgozni, akkor ezt meg is fogod találni. Ha mindenkihez akarsz kommunikálni, akkor nem tudod, hogy most akkor ki jön szembe veled, hogy ki ő ez, akit keresel. Inkább találd ki, kikkel akarsz együtt dolgozni, milyen típusú ember legyen, és hogyha ezeknek az emberekhez kommunikálsz, tudod mit? Meg is fogod őket találni. A network marketing iparágban neked nem 5000 embert kell találni az üzletedbe, hanem találjál 5, 6, 7, 8, 10 embert, akár szerintem nem kell sokkal többet, akikkel együtt tudsz dolgozni, és akikkel igazából jól érzed magad, amikor dolgozol, és akikkel meg tudod a saját, és az ő álmaikat meg tudod valósítani. Neked ennyi emberre van szükség, ezért nem kell 5-10 emberhez kommunikálnod, ahhoz, hogy sikeres legyél. Találd meg azt a néhány embert, akivel együtt tud dolgozni, akivel jól érzed magadat, és akivel egy rugóra jár az eszetek, az olyatok, akivel együtt tudtok dolgozni. Szerintem ez a jó célpiac. Remélem tudtam valamelyik segíteni, legyen szép napot, szia!